Igen. Olvasni mondom? Hát más tesztelés volt. De jó volt, kiteszem. Igen, ön. Csinálsz így játszott. Ott jön be a 251-es. De szuka, igen, szuka kölyök, igen, ez angol, de meg jön a szuka 251-es. Na, maradjál, mert nem küldtek ki. Tudom. Gyere. Igen, Márka, hogy állsz? De szuka. Értem az egész. Összehasonlítás lesz majd maradjál. Mit szeretnél? Már mindegy. Tibeti masztikok közbe készüljenek. 268, 269-es tibeti masztikok készüljenek. Tehát ismét egy Magyarországon, hál' Istennek, már nem annyira ritka, de nem gyakori fajtát láthatunk. Pireneusi hegyi kutyát. Most ismét vetítették a televízióban a Bell című filmet, hát ő volt a Bell. Pireneusokban, Franciaország és Spanyolország területén a hegyekbe terelgeti a birkákat. Itt két kölyköt láthatunk, egy szukát, akit lehet látni, hogy már ugye a idősebb is egy kicsit egy kifejlett szőrbe van, nagyon jó faroktartása van, szép feje van, nagyon kis szukás, kedves arca van, és egy kan, aki ugye természetesen nagyon hatalmas, erős feje van, nagyon jó pigmentációja. Ami még érdekesség ennél a kutyánál, akkor jó ez a kutya, hogyha a szeme ki van húzva. Tehát a szemöldökének, vagy hogy hívják ezt a szempillájának feketének kell lenni. Tehát mint a tussal ki lenne húzva, és a fekete karikának kell lenni a szemek. Tehát az hiányzik, akkor ez a kutya nem igazán jó. És van még egy, hogy bánatos tekintetnek kell lenni a kutyának. Ha ránézünk, akkor bizony neki olyan kis bánatos kell. Köszönöm szépen mindenkinek. Na, a több ízben. Nagyon szépen köszönöm. Baby, 268, 269. Baby kanok. Ennek a baby kanok.